A világ csoda. Csoda a létezés, csoda a működés. Csoda a változás, és csoda a változtatás. A modern világ kiszolgálói soha jobban, mint ebben a században kell, hogy a változásokban felelősek és tudatosak legyenek. Más stratégiák, paradigmák születnek, ezekhez új technikák, új anyagok készülnek. Itt a Borsod-Camp csodavilágában azon dolgozunk, hogy megmaradjon ez a csoda, a világ. Az 1949-ben alapított üzem jogutódjaként 1991-ben újra struktúrált Borsod-Camp az eltelt évek alatt folyamatosan korszerűsödött. A kombinált jellegű struktúrát felváltotta az erőforrásokat az alaptevékenységekre koncentráló szervezet. Az alapítás óta eltelt évek üzleti eseményei stabil növekedési pályára állították, és Közép-Kelet-Európa meghatározó vegyipari szereplőjévé emelték a Borsod-Campet, mely a műanyagipari alapanyagok új generációját termeli a világ számára. A növekedés alapja a fő tevékenységekre, nevezetesen a szerves és szervetlen vegyipari termékek, műanyag alapanyagok, MDI, TDI, valamint műanyag félkész termékek gyártására és értékesítésére koncentráló stratégia volt, mely jelentős volumenű beruházások révén teremtette meg a növekedés és a jövőbeli piaci aktivitás hátterét. Modern világunkban a poliuretánok a legsokoldalúbban használható, korszerű műanyagféleségek csoportját alkotják. Széleskörű felhasználásukat a folyamat innovációnak, az alkalmazás, feldolgozás szempontjából kedvező tulajdonságainak köszönhetik. A Borsod-Camp független izocianátgyártóként MDI és TDI előállításával foglalkozik. Az üzletág fő termékei a poliuretán ipar alapvető és nélkülözhetetlen alapanyagai, a különböző típusú MDI és TDI termékek, melyek egyéb alapanyagokkal kombinálva egyedi igényeknek megfelelő poliuretán rendszerek gyártását teszik lehetővé. A beruházási program első lépése a termékskála szélesítése volt. Ennek keretében indult meg az izocianát termékcsalád kiépítése a japán Mitsui Chemicals vegyipari konglomerátummal együttműködve. A kemény poliuretánok alapanyagául szolgáló MDI gyártása 1991-ben kezdődött meg Kazincbarcikán 25 000 tonna per év kapacitással. A beruházások következő lépése a termelőkapacitások bővítése volt, amely szinte minden gyártóüzemet érintett. A stratégia termékünket képviselő MDI üzem indulókapacitását több lépcsős bővítési program során 60 000 tonna per év névleges kapacitásra bővítettük. Jelentősen bővült az MDI alapú izocianátok választéka is, valamint megnőtt az MDI alapú prepolimer termékek száma. Nőtt az üzem flexibilitása, műszaki biztonsága. 2005-ben befejeződött a 100 000 tonna per év kapacitású új MDI üzem építése. A beruházás megvalósításával a Borsod-Camp árbevételében az izocianátok túlsúlyba kerültek, stabilizálva a vállalat cash termelő képességét. 2009-ben 160 000 tonna per év MDI termelése diagnosztizált.
A Borsod-Chem Ongronaut MDI márkanéven állít elő nyers, tiszta és modifikált MDI-t. A Borsod-Chem MDI üzeme a jelenlegi technika élvonalát képviseli. Társaságunk Közép-Kelet-Európa egyedüli előállítója. Az izocianát termékcsalád másik fő terméke, a TDI gyártása a Borsod-Chemnél mindössze néhány éves múltra tekint vissza. A szükséges licenszek megvásárlását és az üzem megépítését követően 2001-ben indult a TDI termelése. Az azóta eltelt évek alatt az eredeti 60 000 tonna per év gyártókapacitás mára 90 000 tonna per évre növekedett. Végtermékként az Ongronaut TDI-t kapjuk. Az MDI, a TDI, valamint a végrehajtott kapacitásbővítő beruházások eredményeként a Borsod-Chem üzemei elérik a World Scale kapacitás méretét, tovább növelve a telephely integrációját és javítva a költségpozíciókat. A konzekvens fejlesztéseknek köszönhetően már a termékeink a legmagasabb szintű felhasználói elvárásoknak felelnek meg. Gyártási programjainkat a vevői igényeknek megfelelően magas szinten szervezzük. Cégünk 2006-ban termékfejlesztési központot hozott létre Gödöllőn. Az intézmény célja a kifinomult vevői igények kiszolgálása egy olyan szakembergárda alkalmazásával, akik nyitottak az újdonságokra és készek a legfrissebb vegyipari technológiák kidolgozására, új termékek kifejlesztésére. A Borsod-Chem már nem csak izocianát gyártó, hanem kutatásfejlesztési poliuretán tudásbázis is, mely lehetővé teszi partnereink hozzáértő kiszolgálását. A Borsod-Chem üzemei az integrált környezetvédelem elveinek figyelembevételével és maximális ipari biztonságra való törekvéssel működnek. A vállalatvezetés meggyőződése, hogy csak felelős gondolkodással lehet tartós fejlődést elérni, aminek köszönhetően a jövő nemzedékei is biztonságos, élhető feltételeket örökölnek. Az Európai Uniós, illetve a hazai előírás szerint bizonyos vegyipari tevékenységek 2007. október 30-tól csak a legmagasabb fokú környezetvédelmi engedély, az úgynevezett egységes környezethasználati engedély birtokában végezhetők. Ez az előírás a Borsod-Chem több technológiáját érinti, melyek engedélyeztetése meghatározott ütemterv szerint történik. A TDI és a korábban kiadott engedély mellett társaságunk 2006-ban a klórgyártásra és a megnövelt TDI gyártási kapacitásra is megkapta az IPPC engedélyt, valamint elkezdődött a többi tevékenység engedélyeztetése is. A kiadott engedélyek igazolják a Best Available Techniques, a legjobb elérhető technika alapelveinek magas színvonalú megvalósulását a Borsod-Chem gyártás technológiáiban. Az új stratégia a folyamatosság jegyében továbbra is a Borsod-Chem világviszonylatban is egyedülálló üzleti modelljére és vezető termékeire épít, amelyek a társaság számára eddig is komoly sikereket eredményeztek. E folyamat eredményeként a Borsod-Chem az elmúlt 15 évben meghatározó kelet-közép-európai vegyipari szereplővé vált. Az új hosszútávú stratégia megvalósításával a Borsod-Chem vezető európai vegyipari társasággá fejlődik,
amelynek termékportfóliójában kiemelkedő helyet foglalnak el az izocianátok.